Ifjabb Guti József, művész nevén Guti J. Soma nem is lehetett más, mint festő. Édesapja egész életre szóló művészet szeretetet oltott belé. Édesapám is festő, és grafikus művész, első tanárom is, és a főiskolán után Bernát Aurél volt, és nagyon szerettem Barcsay Jenőt, akivel néhányszor tudtunk művészetről beszélgetni. Apu az nekem nagyon nagy segítséget nyújtott, mert valójában föltettem kérdéseket, föltehettem, és válaszokat is kaptam. Későbbiekben persze a főiskolán már más a tanár-tanítvány viszonya, meg az osztálytársak, szóval ők sem tudnak annyira mélyen foglalkozni minden egyes tanítvánnyal, de az egy más, teljesen más hangulat és más világ. Nekem szerencsém volt, mert még Bernát Aurélt ugye el tudtam érni. És milyen volt mesterének? Mesternek idősebb korában kaptuk meg, de Valkó Lacival, DNS Gáborral, akivel együtt végeztem. Jó osztály volt, mindig tanultunk tőle valamit, mindig adott valamit útravalónak minden alkalommal. Mesélt az életről, a művészetről, szóval azt hiszem, hogy mi még az a szerencsés korosztályhoz tartoztunk, amikor a mestert tiszteltük, és a tanítványnak meg jó volt lenni. És utána hogyan találták meg az egyéni hangot ezek után? Igen, ez nagyon jó kérdés, mert pontosan ez a lényege, hogy általában nagyon sokan a mesterbe kapaszkodnak, ugye, és a mester pedig hát az attól mester, mert ő kitalálta önmagát. Aztán nekünk kellett ugye elindulni a saját úton, és ez az út ugye rögös, mert az ember megpróbál ezt, azt, amazt, majdnem olyan kvázi, mint egy ilyen áttételesen mondhatom ezt, mint egy ruhabolt, bemegy az ember és összeszedi magára való ruhát. Az egyik tetszik, de kicsi, a másik nagy, plump, színben nem jó, és a világot aztán megismerve próbálunk kialakítani egy önálló hangot, ami természetesen nem mentes a próbáktól, bukásoktól, behatásoktól, de szerintem ez így jó. Az élet attól szép, hogy sokszínű. Tehát minden virágnak ugye legyen helye benne, tehát a sokszínűség nagyon fontos. Mert minden ember más tart fontosnak. És a művészek közül is. Ugye egyik a realizmus, a másik a nyitottabb, esetleg szabadabb világot tartja magának, mint felfedezendő világot megpróbálja, és ez egy nagyon szép, hosszú utazás. Guti J. Soma erőteljes, tömör, határozott színezésű, nonfiguratív, konstruktív elemekre épülő, szürreális hangulatú képeket fest. Saját stílusának kialakításában sokat segített, hogy 1987 és 89 között Olaszországban és Szardínia szigetén élt és dolgozott. Ezek egy ilyen konstruktív, vagy absztrakt képek ezek? Nem, ezek konstruktív, geometrikus képek, igen. Picit kubisztikus áthallással. Ezek korábbi ilyen színjátékok, kicsit szivárványba. Nagyon érdekes, egy félsztolat próbáltam ki, különböző színeket, és nagyon érdekes volt, hogy tetszett. És akkor próbáltam nagyobba, és kijött egy kompozíció, egy figura, egy másik egy porond, ott a cirkuszos jelenben, és akkor ebből is csináltam néhány darabot, utána tovább ment a dolog. Aztán jött ugye a szürrealisztikus korszak, amikor ugye a tengerpart Szardíniából kifolyólag meg amikor még nem voltam Szardinián, de akkor is, a víz, a tenger, a szagok, a kövek, a kagylók, ezek nagyon érdekes hatása volt, hogy mossa ki a tenger, a hordalékokat, minden, azok a motivum világát próbáltam átalakítani, és utána jött egyfajta applikációs korszak, ami gyakorlatilag, például azt a négermaszkot, azt is én csináltam. Azt én csináltam, mert annak egy borzasztó sokba került, 50-60 ezer forint volt, ez még a 70-es évek közepén, és beleszerettem, mert isteniek a néger maszkok, és hát nem tudtam hozzájutni, és kénytelen voltam csinálni egyet. Kerül, amibe kerül, csak olcsó legyen, és megcsináltam magamnak. Utána, mint látják itt is egy tojás, ami ki van fura, ez nagyon tetszik nekem, a strusz tojást, ezt Olaszországban hoztam, ez egy lámpa. És
ez egy tárgy, és hát utána ugye ezeket a tárgyakat ugye próbáltam átvinni a képi világba, mindent, amit az ember lát, vagy ott azok a gyűjtések, mindenféle nyomó dúctól kezdve minden van, tojások, különböző kristályok, amit össze tudtam gyűjteni, a világban tengeri kagylók, szóval utána visszajön ugye képekben is, ugye azok a motívumvilág, és azokat a tárgyakat, ami tetszik, azt összeteszem, abba próbálok aztán valamikor elkap a idézőjelben jó értelemben az ihlet, akkor próbálom összetenni, és rajzolok, sokat rajzolok, és a tervek. De van ebben valami varázsláda típus ebből, vagy ilyen... A fejemben van, igen, a fejemben van, de beteszek mindent, és utána nézek, és figyelem a világot és a természetet. Szóval a természet figyelése és tanulmányozása nagyon fontos. Mi minden motivumvilágot onnan veszünk ki. Sejtek például amit beszélgettünk előtte, hogy ez a sejtekből. Láttam egy nagyon szép tudományos felvételt, 10-20 ezerszeres mikroszkopikus felvétel, itt a sejt, hogy osztódik, hát valami csodálatos világ, és akkor az megindítja bennem. És akkor azt mondja az ember, hogy igaza van Mirónak, ugye Kandinskynek, főleg, szóval rettentően igazuk van ezeknek az embereknek, és megérezték. Előre tudták, honnan tudták? Azért, mert zsenik voltak. Tudták, hogy egyszer jön valaki egy elektronikus mikroszkóppal, amivel 50 ezerszeres nagyítást tud csinálni, és ez az egy isteni világ, mert ott az Isten ujja, hát úgy, mint a csontokon rajta, ahogy mintázta, ugye, mondják, az első szobrász, ugye, nem is volt rossz, és itt ezeket a és akkor én beleteszem ebbe a motivumvilágba. És ez is volt egy korszak, mint most festek egyet, hál' Istennek rendelésre, ugye azért valamikor azért összejönnek a dolgok. Ez egy sorozat, de rettentő mennyiségű rajzot készítettem, csak ez most éppen ez foglalkoztat, és ebből egy rendelés született. Ezt csinálom most, hát most úgy van, hogy a legrosszabb állapotban veszik föl, mert fönt vannak a dolgok, csak még mint a karmester, amikor úgy beinte az ember, hogy ezt egy kicsit visszafelé, ezt egyes hangszerelésben ugye a hangszereknek hogy kell harmonizálni egymással, hát most ezt még visszanyomom, ezeket a színeket föl fogom pesdíteni még ugye az egész felületen, ugye nekem még rengeteg dolgom van. De például mutatna azt a vászat, hogy ez olyan, mintha lenne kaparva. Igen, ez így van. Sok minden, nem volt rajta még kép, ez teljesen szűzi állapotban van, viszont úgy csinálom, meg előkészítettem színvilágát, két ilyen képet, az egyik pár nincs a birtokomba, és teszem föl a felületeket, koptatom vissza, és próbálok egy olyan szép felületet, időnként sikerül is, hogy amiben én belelátok dolgokat. És akkor ezt leteszem, gondolkozom rajta, és majd egy idő múlva rákerül a megfelelő motivumvilág. Inkább egy kicsit egy olyan jellegű, konstruktív világ fog rákerülni. Tehát egyszerre akkor több képpel foglalkozik, vagy egyszer csak egy, és akkor azt, ameddig tulajdonképpen egyel, de totálisan vannak ötleteim, amiket le kéne, vagy le kellene ugye, végül is fixálnom, hogy majd folytassam, mert az ember van, amikor 10 évig dédelget egy gondolatot, és aztán rájön, hogy már nem tud vele mit kezdeni, mert agyilag túl van rajta, vagy egészen máshogy nyúl bele. Vannak képek, amiket előveszek, vannak örök témáim, amik olyan harmonika iránti vágy, hogy abban még mindig lehet hozzátenni, elvenni. Szóval vannak festők, akik azért 10 év múlva is hozzá tudnak nyúlni képhez. Időnként nekem is sikerül. És az ember ne zárjon le semmit, szóval mit lehet tudni. De én nem szoktam inkább azt festeni, hanem inkább egy újat. És azt a plusz dolgot, ha az ember megér, azt hozzátenni. És azt gazdagítani, ezt a felületet. És akkor összetenni a kettőt. Milyen szép is az, hogy kettő ott van, és 10 év van közötte, és az mennyivel más, és hogy tudtam kibontani ezt a problémát, mennyire tudtam leásni a mélységékben. Az egy nagyon
a kegyelmi állapot, amikor az ember tényleg úgy belülről építkezik, és úgy belülről jönnek a gondolatok, hogy ezt csináld, így csináld most. És szinte az ember önkívületben van sokszor, és ez olyan ritka, sajnos, de az a pillanat nagyon fantasztikus, amikor úgy érzi az ember, hogy belül jön, ezt így csináld, vedd vissza, most erősíts meg, ott vissza kell venni, közepére kell koncentrálni, a ezek a szép dolgok, ezért érdemes az egészet csinálni az alkotás miatt. Azért tényleg egy szent pillanat. És amikor vége is az embernek szintén tetszik, mert valamikor nem tetszik, akkor lekaparja az ember, akkor újra kezd, és lehet, hogy minél több, és ez a munka benne van, apukám mondta mindig, hogy ne félj a sok munkától, ha benne van, az mindig látszik a képen. És az ember aláírja, az egyszer elindul a saját maga útján, és ugye találkozhat az ember olyan zsengékkel, amit esetleg elvenne. Ugye már nem kéne, hogy benne legyen a köztudatba, de hát ezt kell ugye minimálisra szorítani, ha lehet. Meg a jó kép az mindig megtalálja részint a gyűjtőket, a vevőket is. Na végig csúnya dolgát abból élünk, ugye, hogy az jó dolog, hogyha tetszik az ember munkája. Szóval az tényleg jó. Az jól esik mindenkinek. Gutier Soma művészetében többször is eljött az aranykorszak, de nem csak azért, mert egyik kedvenc anyaga az arany. Jó 10 éve visszaszerettem megint az aranyba, és az arany applikációkba, ami azt jelenti, hogy arany vagy metállapokat helyezzek föl, azt patinázom, koptatom, különböző anyagokat használok, fémet, fát, papírt, minden, amit találok, mint Picasso, hogy talál, összeteszed, és egy új minőséget próbálok csinálni, tevékenykedni, ezzel a technológiával kidolgoztam magamnak, és aztán próbálok egy képi világot teremteni. Milyen ötödikáti művésznek lenni? Ez érdekes kérdés. 49 óta lakom, 3 éves koromban jöttünk ide. Édesapám nagyon szép műterben volt, a Nagymező utcában egy rendes környéken, és csak kibombáztak minket. És utána jöttünk ide be a belvárosba, és hát sokáig nem történt ugye semmi. Ugye? És aztán ide a belső kerületben ugye az összes galériában volt képen, kiállításai, meghívtak minden, szóval jó, prosperáltunk, mentünk, de nem volt semmifajta különös kollégákkal egymás között kötődése. És utána az önkormányzat 94 környékén rendezett egy kiállítást Franciaországba, megszerveződöttek a belvárosi művészek, akik ide kötődnek, és egy nagyon jó sikerült, Saint-Paul de Vence-ban egy nagyon jó sikerült kiállítást rendeztünk, és ott a buszon néhányan összeálltunk, és elhatároztuk, hogy hú, de jó lenne itt valamit csinálni, és akkor már egy kicsit szabadabb volt a világ, és akkor megalapítottuk a belvárosi művészek társaságát, Kovács Péter Balázs vezetésével, elnökségi tag vagyok, és hát ugye ő nagyon jó szervező és egy nagyon tehetséges művész, és összehozta ezt a társaságot, hoztuk jó mondva többen is, és hát ezzel ragaszkodunk, van egy galériánk a Nádor téren, és úgy jó el vagyunk, hogy csak hát, ugye, mint tudjuk, azért most kicsit a kultúrának nehéz, hát reméljük, hogy majd sikerül egy kicsit rendbe kapni magunkat. Van érdeklődő, üzletileg nem megy úgy a dolog, de hát a pénz, mint olyan. Ugye, csináltunk egy nagyon jó kiállítást, a pénz, mint olyan, és hát a művészeknek 2000 féle gondolata volt, valaki a saját arcát tette be a pénzbe, az én pénz, te pénz, isteni dolgok voltak. Ez külföldet is megjárta, Londontól kezdve Párizsba. Szóval jól szervezzük úgy, ahogy tudjuk, tehát szép kiadványaink vannak. Ha így nézzük, mondjuk jó 5. kerületinek lenni, sokan irigykednek, hogy milyen jól csináljátok.